Köszöntelek újra, kedves nézőim, kedves hallgatóim! Folytatom az Erdélyi Rövid Történetet című sorozatomat. A mai rész címe Erdély először Romániában, és itt Erdélynek a Romániához való csatolásáról fogok beszélni nektek. Ebben az ismertető sorozatban. Ha 1916-os támadással Romániának nem sikerült Erdélyt és Kelet-Magyarországot elfoglalnia és csatolnia, erről a tervről nem tettek le. Ebben támogatást, bátorítást kaptak az erdélyi románok, és nem csak, hanem a monarchia többi nemzetiségei is. Wilson amerikai elnök 1918 elején meghirdetett híres 14 pontjában, amely kimondta, idézem: Ausztria-Magyarország népei részére meg kell adni az önálló fejlődés legszabadabb lehetőségét. Idézet vége. Az erdélyi románok emigráns vezetői Párizsban előbb egy nemzeti bizottságot hoztak létre, majd a beszédes nevű Román Nemzeti Egység tanácsát. Ők voltak Octavian Goga és Vasile Lukács. És igyekeztek a győzelemre álló hatalmak támogatását megszerezni a román nemzeti ügynek. Ezek a hatalmak Anglia, Franciaország és az Amerikai Egyesült Államok voltak. Az országban, tehát itt Magyarországon maradt román vezetők újraélesztették a Román Nemzeti Pártot és megfogalmazták annak nyilatkozatát, amelyet 1918. október 18-án ismertettek a budapesti országgyűlésen. Ez rögtön a második nap történt meg, azután, hogy Tisza István elismerte a parlamentben, hogy vereséget szenvedtünk a háborúban. Vajdavolyev Sándor olvasta fel. Idézet. A Magyarország és az erdélyi román nemzet követeli a maga részére is a jogot, hogy teljesen szabadon és minden idegen befolyástól mentesen önmaga határozhassa meg intézményes állami elhelyezkedését a szabad nemzetek között. Idézet vége. Nem győzöm hangsúlyozni, már több részben mondtam, hogy semmi dolguk más nincs az erdélyi magyar képviselőinknek, mint hogy ezeket az idézeteket, ezeket a szövegeket egyszerűen helyettesítve a megfelelő szavakat, például a románt, a magyarra, csak ezt kell állandóan a nyakukba varni. Hiszen ezt követelték annak idején a románok is. Tehát, folytatva, továbbá nem ismerik el, hogy a magyar kormány és az országgyűlés a románság érdekeit a béketárgyaláson képviselje. A románok a saját majdani nemzetgyűlésük döntése alapján fognak majd cselekedni. Amikor kitört az őszi rózsás forradalom és megalakult a Nemzeti Tanács, október 31-én román szociáldemokrata és nemzeti párti képviselőkből megalakult a Román Nemzeti Tanács. A tanács rövidesen áthelyezte a központját Aradra, hogy közelebb legyen a románok nagy tömegéhez. Mi alatt Erdélyben és mindenhol nemzeti tanácsok alakultak etnikai alapon. Magyar, szász és román tanácsok. Egy darabig létezett némi együttműködés a magyar és a román nemzeti tanácsok között, de a román fél a Romániából kapott biztatások hatására egyre inkább önállósította magát. Újabb zárójel, a mindenkori magyar vezetőségnek, magyar hatalomnak jó példa. Nem hurrogni, nem lenézni a magyar Erdélyt, hanem biztatni és mellé állni, úgy, ahogy annak idején a románok csinálták. Szégyen, nem szégyen, bizonyos dolgokba tanulhatunk tőlük. Zárójel bezárva. Folytatva.
Az aradi székhelyű Központi Román Nemzeti Tanács november 9-én ultimátumban szólította fel a Károlyi Mihály vezette magyar kormányt, hogy 23 erdélyi és Partjumi vármegye területére, s még kisebb román lakta területekre is engedje át a közigazgatást a KRNT részére, vagyis a román párt részére. Jászi Oszkár, a nemzetiségi miniszter a magyar kormányban, ő volt, küldöttséggel utazott le Aradra tárgyalni a román vezetőkkel. Azok megismételték, hogy a román fennhatóságot akarnak a románok lakta területekre, s hiába érvelt Jászi, hogy azon a területen jelentős számú magyar és 100 meg nem román él, nem volt eredményes a tárgyalás. A románok csökönyösen kitartottak követeléseik mellett. Így Jászi rájött, hogy bármilyen széleskörű autonómiát is ajánlana, azt el fogják utasítani. Csak az a cél, hogy a tárgyalások sikertelensége miatt a magyarokat okolhassák. Tanúságos, nem de? A tárgyalások megszakadtak, s a már idézett KRNT november 20-án kiáltványban adta a világ népének tudatára, vagyis a Román Nemzeti Párt, idézem, a Magyarország és erdélyi román nemzetet, amelyet a magyar népnek uralkodó osztálya századokon át testi és lelki rabságban tartott, az eddigi elnyomók kormánya előtt kijelentette elhatározását szabad és független államá való szervezkedése iránt. A Magyarország és erdélyi román nemzet reméli és várja, hogy szabadságra való törekvésében az egész román faj segíteni fogja, mellyel egyek akarunk lenni mindörökre. Idézet vége. Újabb tanúságos rész. A részletekből kiderül, hogy a románok szándéka teljes elszakadás, egyesülés a többi románokkal. Eközben Erdélyben forradalmi helyzet alakul ki. A parasztok felgyújtják a kastélyokat, szétosztják a magtárak tartalmát, s van, ahol a katonaság csendőrség fegyveresen fellép az ilyen cselekedetekkel szemben. A villongásoknak van román-magyar ellenséges tartalma is. De román földbirtokos is vezényel tüzet vagyona és élete védelmében. Csak az olyan részleteknek nem vertek nagy propagandát. A francia megfigyelők, tisztek látva a helyzetet engedélyezik, hogy a királyi Románia haderői Erdély belsejébe benyomuljanak, és birtokba vegyék Erdélyt egész a Maros vonaláig. Újra ugyebár a franciák, akiknek nagy részük volt ebben. A Román Nemzeti Párt Gyulafehérvárra 1918. december 1-ére román népgyűlés hívott össze, ahol a románok lakta falvakból és városokból mindegy 1200 küldött és 100 000-nyi román közönség gyűlt össze. Itt megjegyzendő, hogy az egész megmozdulás alatt a gyűlésre való menet segítette a magyar hatóság. Itt jellemző volt arra, hogy a magyar hatóságok vagyis nem ellenezték, és nem is akadályozták meg a nagygyűlést. És ott ellenkezőleg a MÁV külön vonatokat állított a Gyulafehérvárra utazók rendelkezésére ingyenesen. Bárki felszállhatott rá, aki akart. Így lettek ennyien. A Gyulafehérvári Román Nemzetgyűlés határozatából most egy idézet. Első.
Erdély, Bánát és Magyarország összes romániainak meghatalmazott képviselői 1918. december 1-én nemzetgyűlésbe gyűlve Gyulafehérvárt kimondják a románoknak az általuk lakott területeknek az egyesülését Romániával. Idézet vége. A továbbiakban kimondták az erdélyi nemzetiségek teljes nyelvhasználati szabadságát, kulturális és oktatási önállóságát és egyéb demokratikus jogokat. Később, mint tudjuk, ezekből szinte semmi nem valósult meg. A románok jó szokás szerint nem tartották be ígéretüket. Választották egy kormányzó tanácsot is, amely Erdély ideiglenes kormányaként kellett irányítsa az ország ügyeit, míg az új román alkotmányt el nem fogadják. Küldöttséget menesztettek a román fővárosba, amely elvitte a határozat egy díszpéldányát, hogy a román kormány majd a béketárgyaláson érvként felhasználhassa maga javára azt. A román parlament szentesítette az egyesülést még 1918. decemberében, meg se várva a békeszerződést. Tehát még semmi sem volt eldőlve, de ők már ráverték a pecsétet. Közben a román hadsereg engedélyt kapott az Antantól, vagyis leginkább Franciaországtól. Franciaország itt a kezébe vette a dolgokat, és újabb gesztussal segítette a románokat, hogy csapatai, a román csapatok átkeljenek a Maroson nyugat felé, hogy megvédjék úgymond a román lakosságot a magyarok erőszakosságától. Így hangzott a francia érvelés. Az elkövetkező időszakban nyomultak is előre, csak a settében megszervezett székely hadosztály tartóztatta fel a román csapatokat itt-ott időlegesen. December 22-én Kolozsváron Erdély többi nemzetiségei is az önrendelkezési jogukkal élve népgyűlést hívtak össze. A magyarok, a svábok, a szászok és még a román szociáldemokraták is. És határozatot hoztak, hogy ők a magyar állam keretében óhajtanak maradni. 2 nap múlva a román hadsereg bevonult Kolozsvárra, és bevezette itt is a román közigazgatást. Innen a román hadsereg tovább nyomult előre nyugat irányba. 1919 tavasszán kihasználva erőfölényét előre nyomult a Tiszáig, majd a Magyar Köztársaság, Tanácsköztársaság csapatait legyőzve átkeltek a Tiszán, és augusztus elején Budapestre is bevonultak, megbuktatva a tanácsi rendszert. Azokon a területeken, amelyekre bevonultak a királyi román csapatok, bevezették a román közigazgatást. Román polgármestereket neveztek ki egyik napról a másikra, romániai törvényeket és ostromállapotot vezettek be, ez kijárási tilalommal és gyülekezési tilalommal járt. A helyükön maradt magyar hivatalnokoktól azt kérték, hogy tegyenek esküt a román királyra, mint mondtam, még jóval a békeszerződés előtt, és mivel legtöbben megtagadták azt, hogy esküt tegyenek a román királyra, elbocsájtották azokat. Elbocsájtották őket. Veszélybe került a vagyonbiztonság, lefoglalták az állami javakat, és a polgári lakosságot megsarcolták, egyes személyeket internáltak, és erőszakot alkalmaztak. A visszaéléseket és a jogfosztásokat elszenvedők hiába fordultak panasszal a szebeni kormányzó tanácshoz, mert annak a hatáskörét korlátozták a hadsereg vezetői. Vagy ostromállapot lévén a polgári hatóságoknak nem volt illetékességük a román királyi hadsereggel szemben. Akár az Antant katonai megfigyelőinek is panaszkodhattak,
akik olykor figyelmeztették a román kormányt a túlkapásokra, az meg is ígért mindent, de semmit se tartott be. A bukaresti kormány úgy csinált, mintha senki semmit nem mondott volna. Elengedett mindent a füle mellett, és tette, amit szerintük tenni kell. Az új tálcán kapott földek elfoglalását. Például Kolozsvár első polgármestere megfogalmazta azt, hogy mi a teendő. És itt jól figyeljetek, kedves nézőim, kedves hallgatóim. Tanúságos sorok következnek. Tehát mit mondott a román polgármester, az első kolozsvári román polgármester? Idézem. Kolozsvárt 9 év. Bocsánat, 9 hónap alatt románá kell tennünk. Hisz itt a gerinc. A nyakcsigolja a román állam testében. Aki Kolozsvár ura, az Erdély ura. Nem engedhetünk. Ez a románság létkérdése. Itt egyszerű az eljárás. A hivatalok, intézmények, románok, jönni fog a 6 testparancsnokság, a sok katona, mind román. 2 román állami gyár, ingyen üzletek a román kereskedőknek, kitelepítés a magyar lakosság feleslegéből, és be kell engedni az államhoz hű román intelligenciát. Vagyis a hivatalnokokat és értelmiségieket. Idézet vége. Hát, így folyt ebben az időben a szintiszta románosítás. Ki minden magyarral és be a románokkal. 1919-ben már megkezdődtek a párizsi béketárgyalások, amelyen Magyarország szomszédai területi követelésekkel léptek fel. Románia a Tiszáig akarta volna kiterjeszteni határait. Az új Csehszlovákia az egész felvidéket kérte, akarta. A délszláv állam, ami később Jugoszlávia nevet kapta, Bácskát, Baranyát, Bánságot, Szlavóniát és Horvátországot követelte. Itt Románia és Jugoszlávia között vita alakult ki a Bánság fölötti uralom miatt, és a nagyhatalmak ezért megosztották köztük a tartományt. Erdélyt, egészen pontosan a történelmi Erdélyt és Partiumot, Máramarost és Bánság egy részét a trianoni békeszerződés Romániának juttatta. A történelem folyamán először. Romániához került ezzel 102 000 négyzetkilométer terület. Több, mint 5,2 millió lakossal, akikből mintegy 2,8 millió volt román, és úgy 2,465 millió volt a nem román. Ez utóbbi lakosok, magyarok, szászok, svábok. A nagy Románia polgárai lettek, kisebbségi sorba kerültek akaratuk és megkérdezésük ellenére. Az előbbi részekben láthattuk, hogy telepedtek be a románok Erdélybe, hogy foglalták el és szaporodták túl az már itt levő népeket, nemzeteket, és ahogy egy picivel is többet lettek, már azonnal el is érték az első adandó alkalommal, hogy Erdélyt Romániához csatolják. Összefoglalva ezt a szomorú részt, azt mondhassuk, hogy
Mivel 1918 őszén Ausztria-Magyarország felbomlott, régebbi és újabb szomszédai közül Románia is jól kihasználta a zavaros helyzetet. Csak késztények politikáját használva igyekezett minél nagyobb területet leválasztani Magyarország területéből. Ebben felhasználta az erdélyi románok nemzeti mozgalmát és történelmi sérelmeit, s a győztes nagyhatalmak tájékozatlanságát. A békeszerződésekkel meg is kapta a megszállt erdélyi és kelet-magyarországi területek legnagyobb részét. Az ottani magyarok számára megkezdődtek az azóta is tartó kisebbségi sors korszaka. Ez a mai rész. Következő részben egy nagyon sokat mondó Kós Károly által és társai által megfogalmazott Kiáltó szó című riportot fogom közkincsé tenni. Legyetek akkor is a csatornám mellett, figyeljétek, és én szívesen elvárlak, sőt, biztos itt leszek az újabb résszel. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!